Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. A 14 éves koromban találkoztam vele először, Sopronban nőttünk fel, és apukám a AFIT, az autófelszerelési vállalatnak a ilyen tervezőmérnöke volt, és odaérkezett egy Commodore 64 floppyval 85-ben, és akkor bevitt minket az öcsémmel egy kicsit megnézni a technikát, úgyhogy egész nap játszottunk, élveztük a játékokat, nagyon korai játékok, amik akkor elérhetőek voltak, és akkor így kezdődött gyakorlatilag ott. Találkoztunk Commodore 64-jel, és aztán gimibe pedig a HTZ 80, Commodore Plus 4, ezek a gépekkel ott tanultunk programozni, és egy idő után pedig fater vett valahonnan szerzett egy C64-et otthonra, és akkor megkezdődött az őrület igazából. Tehát éjjel-nappal nyomtuk, játszottunk meg, programozgattunk rajta. Úgyhogy így ismerkedtem meg a számítástechnikával, ugye voltak újságok, azokat bújtuk, néztük, könyveket vettünk, abban az időben jelent meg talán a Data Beckernek ezek a Commodore sorozatai, azokból tanulgattunk, meg volt egy Mikromagazin nevezetű újság, az volt amit minden hónapban vettünk, nem is tudom, talán havi megjelenésű volt. Úgyhogy így kezdődtek a Commodore-os évek, a 80-as években. Gyakorlatilag ez ment egy 4 évig, tehát 4 évig Commodore-on csináltuk a dolgokat, utána pedig Amiga 89-90-ben váltottunk Amigára. Hát abban az időben gépet beszerezni nagyon nehéz volt, tehát volt egy állami vonal, tehát ilyen bizományikba, de ott, ha jól emlékszem, a Commodore az akkori ára 100 000 forint nagyságrend volt, úgyhogy mi is hát értelemszerűen valami kamionos, vagy valaki becsempészte az országba, és akkor ott vagy kemény valutáért, vagy forintért valahogy megvettük, tehát nem volt egyszerű. Lemezek, játékok, azok nem voltak, tehát minden csak úgy tudtunk rá szerezni, hogy haveroktól másolgattunk, ismerettségeket kötöttünk, és akkor így lettek a programok beszerezve. Nyugat-Magyarországon nem volt egyszerű, én gyakorlatilag újsághirdetésekre írtam. Tehát a Mikromagazinban volt egy adok-veszek, cserélek rovat, és akkor oda, aki ott hirdetett, azt megkerestem, hello, itt vagyok, ha érdekel, akkor cserélgessünk programokat, és akkor így ismerkedtem meg a későbbi ilyen demószínás haverokkal is, tehát ők is hirdettek, elmentem, meglátogattam, és akkor így kialakultak ezek a barátságok, haverságok. Tehát így ismertem meg Magyar Attilát, Macit, akivel alapítottunk így egy ilyen csapatot, meg grafikus rekket is, tehát nagyon sok Győr. Tehát akik közelben laktak, Győr, Kapuvár, Sárvár, ott Sopron környékén, azokat így személyesen megkerestem, oda utaztam, és akkor ment a csere, a programcsere. Tehát ebben az elején főleg csak programcsere volt értelemszerűen. Örültünk, hogy játszhatunk. Kimondottan, hát ugye az volt, hogy jött Pestről, valaki fölment a mágikus Csokonaiba, és akkor onnan hozott programokat, és akkor azt másoltunk tovább. Ez volt a kezdet, mert ugye mi föl nem jártunk Budapestre, tehát inkább csak a megyébe mozogtunk. Volt ilyen kisebb művészi ambíció a srácokban, tehát valaki zenét szeretett, játszott valamilyen hangszeren, és akkor a komputerrel elkezdett zenét szerezni, hogy ez milyen jó, hogy kiélheti benne a vágyait. A grafikus, ugye főleg inkább már ugye Amigán, ott ugye a grafikai lehetőségek, olyan rajzoló programok voltak, amivel a kreativitását kiélhette az ember, és ugye a kódolók meg ugye ők meg, hogy minél szebbet, jobbat, hogy elindultak ezek
intrók, hogy aki behozott mondjuk egy játékot az országba, akkor elétette az intróját, hogy Magyarországra behozta XY csapat vagy társaság, és akkor ehhez írtak egy ilyen kisebb intrót, és az minél frappánsabbnak kellett lenni, hogy úgy induljon el a játék, hogy durranjon, hogy wow, micsoda kezdete van mit tudom én, egy új játéknak. Amikor még C64-re csináltunk kisebb demókat, 88 környékén, és akkor megjelent az Amiga, és akkor mindenki dobott egy hátast, hogy úristen, hát ez a minden paraméterében, mindenbe kenterbe veri a Commodore 64 és a Sinclair, meg mindent, amit addig láttunk. És 89-ben jutottunk már hozzá Amigákhoz, és úgy tudtunk bekapcsolódni a szénába, hogy egy ADT nevezetű Lenhár Tamás barátom, aki győri volt, ő vele kapcsolatba kerültünk, ő hozzájártunk fel nagyon sokat, és ő pedig már kapcsolatban volt pár pesti sráccal, és akkor így kialakultak a pesti kapcsolataink, és elkezdtünk járni ilyen kopipartikra, és akkor ott személyesen megismerkedtünk emberekkel. Tehát olyan 89-től jártunk már ilyen kopipartira állandóan. Ahol volt valami, oda elmentünk, aztán akkor 2-3 napot ott együtt voltunk a srácokkal. Kellett egy szervező, tehát aki az egészet koordinálja az emberek között, kellett, aki cserélgetett, tehát swappelt, és mellette kellett egy kódoló, aki programozott, grafikus, meg egy zenész, tehát általában ebből a 4-5 funkcióból állt föl egy csapat. Mi először Commodore 64-re egy Isle of Cement vagy ILC Crew névvel alapítottunk egy ilyen kis kétfős csapatot a Magyar Attila barátommal, és utána pedig 88-89 környékén megalapítottuk a Magic 12-et, tehát ez egy utódcsapata lett, és ebben már még egy soproni kóder, meg egy grafikus szállt be, kóder az Ultravox volt, és győri srácok, a 2 Antal testvér, Antal, Attila, és az öccse, ő volt Avantage, tehát ők volt, így alakult ki a Magic 12, és akkor Sárváról pedig Rekka grafikus volt az emberünk, és tehát ez volt a magja így a 89-90 környékén működő Magic 12-nek. Elkezdtem így írogatni külföldre srácoknak, hogy hello fiúk, itt vagyok, ha gondoljátok, itt van néhány magyar demo, küldjetek vissza valami újdonságot, létsz, és akkor így teljesen jól beindult, tehát nem volt több 100 kontaktom, de volt egy ilyen masszív 10-20 ember Európába, akivel így levelezgettem, és hát voltak ilyen egzotikus őrületek, hogy mit Jordániában is volt valaki, vagy Ausztráliában, tehát így a félvilággal az ember egy idő után elkezdett levelezgetni, ami nagyon jó volt. És akkor mindeközben pedig ezekből a külföldi srácokból 1-2 be is lépett, tehát ők is beléptek a Magic 12-be, tehát egy idő után lett norvég, skandináv, dán tagja is a csapatnak, tehát például volt egy nagyon jó zenészünk Norvégiából, Dr. Bully néven csinálta a zenéket, tehát ez fantasztikus kis muzsikákat írt a demóinkba, tehát ez egy jól ment a kollaboráció, meg gondolom nekik is érdekes volt, hogy volt vasfüggönyen túl valakikkel levelezhetnek, tehát és nem csak programokat cserélgettünk, hanem mindent, zenét, filmeket, tehát ami akkor érdekes volt egy tinédzsernek igazából. Ugye a játékok előtt voltak egy ilyen intrók, hogy ez törte fel a játékot, vagy ez terjeszti a különböző helyeken, és akkor ott volt benne egy cím, hogy ha akarsz cserélni, akkor itt van a postafiók címünk, általában csak postafiókot mertek megadni a Nyugat-Európában, mert ugye ott azért már eléggé más volt a szerzői jogi helyzet, mint Magyarországon, és akkor egy postafiókra ott küldtem egy levelet, és érdekes, hogy szinte mindegyikre válaszoltak, tehát nem az elején attól tartottam, hogy benyelik a lemezt, és akkor így jártam, de működött, tehát mindenki tényleg tök rendes volt. Abszolút nem volt benne a levegőben, hogy ez illegális, tehát mindenki
haveri alapon másolgatott, pénzt nem nagyon kértünk érte, maximum apró pénzt tényleg, amit ha az időt rászánod, akkor pár száz forint egy halom kazettáért, tehát nem volt ebbe pénz részünkről. Arra volt jó maximum, ha valaki fizetett, hogy tudtam venni még néhány üres lemezt további cserékre, tehát abszolút nem a pénz motivált ebbe minket, és a szerzőjogok pedig szinte nem is tudtunk róla, hogy van. Ugye az sok 90-es évek közepén kezdődött, hogy szoftverrendőrség meg riogatás beindult, főleg azt hiszem a Microsoft vonaláról, de abban az időben minket ez teljesen hidegen hagyott, meg nem is éreztük, és nem is volt érdekes módon. Hát ez autodidakta módon ment az egész, tehát az emberek vagy néhány könyvet, amit kiadtak, azt olvasta el, vagy pedig egymástól tanultuk el, tehát hogy meg otthoni kínlódással, próbálkozás, meg ha valamit megcsináltak mondjuk egy demóba, akkor visszanézték a kóderek, hogy mi is van abban a kódba pontosan, próbálták értelmezni, és akkor azt fejlesztették tovább mondjuk egy újabb demóba, vagy az abból ötleteltek. A copypartiknak Magyarországon kétfajta verziója volt, én ahogy láttam, voltak ezek a nagy rendezvények, Csokonai Műfáz, meg a BME-n, amit rendeztek ilyen komputerkarácsonyok, tehát ott óriási tömegek jelentek meg, és gyakorlatilag azt kell elképzelni, oda vittek egy gépeket, és akkor reggel 9 órától este 6-ig, ameddig nyitva volt, ők másolták a programokat éjjel-nappal. És akkor a másik fele az pedig a demószínának a copypartjai voltak, amik nem voltak olyan nagy dobra verve, általában ezek csak a intrókba, demókba volt hirdetve, hogy itt és itt lesz copyparty. Ezek olyan 89 őszétől kezdődtek meg Magyarországon, én azt láttam, és utána 3-4 évig ezek ilyen 3-4 havonta volt egy-egy parti. Voltak partik Pesten, amit a FBI Crew Cromans nevezetű csapat rendezett. Ezek a BM-én voltak, meg a Csokonaiba, tehát a hely ugyanaz volt, de inkább zárt körűek voltak, tehát ezeken külföldiek és külföldi csapatok tagjai is megjelentek Lengyelből, Ausztriából, tehát ezek ilyen nemzetközi rendezvények voltak. A vidéken általában csak magyar csapatok érkeztek, de azok is nagyon jól működtek. Tehát ez úgy kell elképzelni, hogy elkezdődött péntek délután, és akkor péntek szombat, és akkor vasárnap délelőttig tartott, és akkor mindenki ment haza. Tehát ilyen 3 nap, ilyen kis tábor, csak másolgattunk, meg voltak versenyek, tehát demóversenyek, grafikai versenyek, zenei versenyek, és akkor oda a csapatok neveztek mindenféle produkcióval, és akkor voltak ilyen kisebb díjak, hogy nyeremények, de igazából az volt a lényeg, hogy ki a jobb, tehát ilyen verseny volt a csapatok között. Azt lehet mondani, hogy a néhány pesti csapat az elején ilyen elitista magatartásra tanúsított a többiekkel szemben, ez főleg a FBI Crew volt, de utána jóba lettünk, és ez megszűnt. Tehát akiket megismertek, azokkal normálisak voltak. De magák a csapatok, azok viszont zárt volt, tehát akinek nem volt csapata, vagy nem volt valahol valamilyen tag, akkor az nehezebben tudott oda bekerülni, meg elmenni ilyen partikra, mert nem is tudott róla. Valamilyen szinten ez egy elzárt külön világ volt ez a demószéna, mert ugye a számítógép tulajdonosoknak a zöme az játszott gyakorlatilag a gépeken, tehát másra nem használta. És volt egy kisebb maga, aki pedig a játék mellett ezeknek a játékoknak a terjesztését, meg importálását és a demóírást is avval is foglalkozott, az is érdekelte. Úgy kezdődött, hogy először papírújságokat csináltunk, tehát elkezdtünk egy Post Office 7 nevezetű papírújságot csinálni. Ezt
volt egy grafikus srác, Bújtás Attila Bújti rajzolta, mi megadtuk mellé a sztorikat a Macival, a Magyar Attilával, és akkor ez így időszakosan megjelent, és óriási sikere volt, és akkor gondoltuk, hogy ugye a papír az mindig probléma volt, hogy másolni nem egyszerű, úgyhogy egy idő után áttártunk a diszmagazin, tehát hogy elektronikusan gépen lett az újság. Volt ez a Post Office 7, ez volt azt hiszem a magyar verzió, és volt egy Top Secret nevezetű verziója, ami meg az angol. És ez arra volt jó, hogy lehetett sztorizni, írogatni a partikról, mi történik, híreket, hogy ki melyik csapatból jött, ment, interjúk, tehát egy ilyen nagyon ilyen újságok, ugye újságok ilyen nem volt, amilyen széna újság lett volna, mert általában a hivatalos újságok azok vagy termékbemutatókkal foglalkoztak, vagy programozási ötletekkel, de a szénával nem nagyon. És ugye ezt egy magunknak csináltuk ezeket az újságokat, az így tök jól beindult, és ezáltal meg egy csomó ember ezt meg elkezdte olvasni, tehát ez még így az ismertségünket növelte az újságok. Hát igen, azt hiszem úgy volt, hogy próbáltunk havonta vagy 2 havonta kijönni egy számmal, tehát hogy elég sűrűn jelentek meg, ez egy ilyen 2-3 évig ment. Kimondott szerkesztőség nem volt, csináltuk, összeraktuk a cikkeket, megírták hozzá a keretprogramot, és akkor mi volt, csak beraktuk a szöveget, és akkor hadd menjen. Tehát ez volt, ahogy működött az újság. Abban az időben minden lemezen, postán ment. Tehát ugye abban az időben nem is volt internet, nem volt e-mail, telefon is alig, tehát igazából a legfontosabb ilyen csere útvonala az a posta volt. Tehát állandóan ment a postai levelezgetés, postafiókaink is voltak, és így oldottuk meg. Aztán a 90-es évek elején már bejöttek a modemek, tehát akkor már elektronikusan is lehetett terjeszteni, ami sokkal gyorsabb, egyszerűbb volt. Rájöttünk, meg hát hallottuk a módszert, hogyha a bélyegeket bekenjük viasszal, vaxoljuk őket, akkor gyakorlatilag le lehet róla kaparni a pecsétet, és ez tényleg teljesen jól működött. Általában egy bélyeg sorozatot azt ilyen 4-5-ször föl lehetett használni. Ugye akkor sem volt olcsó már a posta, úgyhogy mindig kértük a partnertől, hogy küldje vissza a bélyegjeinket. És ők is ugyanezt kérték, tehát a bélyeg az mindig ment vissza, tehát a bélyegek azok ugyanúgy mentek oda-vissza, mint a lemezek a csere során. Nem kellett nagyon figyelni rájuk, általában egy buborékos boríték megtette, sőt aztán voltak már olyan trükkök, hogy Amigánál ugye 3,5-es ilyen műanyagtokos lemezek voltak, ami eléggé merev volt, meg nehéz, és visszatértünk az 5.25-ös lemezekhez Amigára is, mert olyan flopit is gyártottak hozzá, és a végén már annyira szofisztikált volt, hogy kiszedtük a mágneslemezt a tokjából, és akkor egy műanyag tokba bele lett téve 3-4-5 mágneslemez, hogy minél kisebb súllyal egyszerűbben menjen a légipostás levél. Tehát, mert ugye, ha elküld az ember 20-30 lemezt, akkor az vastag, de hogyha csak a mágneslemezt küldjük el, akkor az töredéke a mérete a borítékoknak. Tehát, és ugye sokszor az is lényeges volt, hogy be lehessen dobni a postaládán az utcán, mert ha a vaxolt bélyege azért egy idő után a postások már ismertek, tehát akkor azt kellett járni, hogy akkor postaládába dobjuk be, mert hogy elinduljon, mert ugye volt olyan is, hogy behívtak, hogy Kozák úr, hát mi ez? Hát ezek a bélyegek, mik ezen a borítékon? Hát semmi, tessék visszaadni, majd veszek rá bélyeget. Úgyhogy egy idő után sajnos ezt a posta rájött, és akkor el kellett menni máshova, vidékre, vagy feladogattuk bárhonnan, csak Sopronban már nem ment. Hát általában olyan heti 4-5, max. 10 levél érkezett, időbe se fért volna bele több. Hallottam ilyen legendákat, hogy valakinek több 100 kapcsolata volt, el is hiszem, de azok tényleg egész nap avval foglalkoztak, nekem ennyi fért bele, és hát mikor megjött az új anyag, akkor mindig az ember végignézte, és akkor már is ment a riadólánc, hogy mi érkezett, és akkor nyomtuk tovább a haveroknak, hogy itt vannak az új anyagok.
Hát ilyen haveri alapon ment, mindenki mindenkinek odaadott mindent. Tehát nem volt féltékenység, hogy nekem ez megvan, neked ne legyen. Tehát teljesen jól működött. Örültünk, hogyha más is élvezte, tehát játszunk, ha már megérkezett. Vagy ugye, amikor demókat néztünk, akkor meg a állunkat szedtük össze sokszor a földről, hogy miket csinálnak a bizonyos csapatok, és akkor azt néztük, vagy zenékbe, hogy demo zenéket imádtuk, tehát volt, hogy csak hallgattuk őket, vagy mit tudom én, fölvettük kazettára, hogy ne is kelljen gépen, hanem bármikor lehessen hallgatni. Ugye hordozható gép nem volt, tehát meg ilyen iPodok se, tehát max, ha imádtad az Amiga zenéjét, akkor kazira fölvetted, és akkor egy Walkmanbe vihetted magaddal. Aztán a 90-es évek elején jöttek a hírek, hogy vannak ilyen modemek, tehát előtte ezt max az állam vasutaknál láttam ilyen modemet, hogy adatcserére használják, ilyen 2400 BPS-es óriás sebességgel, és jöttek a hírek, meg újságokban lehetett látni, hogy egyre gyorsabb modemek kaphatók, és hát meg láttuk az introkban, hogy külföldön benne van a szöveg, hogy hív fel a BBS-emet, és akkor ott letölteted a legfrissebb anyagainkat, vagy ott jelentették meg már eleve az új anyagokat a külföldi csapatok, tehát így néztünk, hogy hú, ez mekkora király. És akkor egy idő után mi is vettem egy modemet, hogy hát ezt ki kell próbálni, úgyhogy vettem egy US Robotics 14004-es modemet, az baromi király volt, drága is volt, tehát az egy csúcs dolog volt. És akkor ugye az volt abban az időben a nehézség, hogy iszonyú drága volt a nemzetközi hívás, a helyi hívás, meg telefon se volt. Tehát ez ugye a 90-es évek elejéről beszélünk, amikor még az egész országban telefon hiány volt a jellemző, vidéken meg még annyira. Tehát Sopronból például nem lehetett telefonálni Budapestre, mert nem volt kimenő vonal elég. Tehát ilyen, ameddig ezeket nem oldották meg, ez olyan 93-94-ig, addig ez nem is tudott volna működni. És ez egy megoldódott, tehát lettek telefonvonalok, modemek, és akkor elkezdtünk a postai csere helyett már inkább modemen cserélni, és hát de ugye viszont a telefon az gond volt. És akkor volt egy időszak, amikor azt csináltuk, hogy volt egy haver, aki a Gyesevnél dolgozott, ilyen portás funkcióba, és akkor mikor hétvégén ott mindenki hazament a délutános műszakból, megállt az élet, akkor mi megjelentünk este 9-kor, hónunk alatt a géppel, és akkor hajnal 5-ig nyomtuk a modemot a telefonközpontba, adott egy vonalat, hogy fiúk, kapok új játékokat, akkor tietek a vonal, hajrá. És akkor mi ezt csináltuk havonta egy-kétszer, hogy szedtük le a friss dolgokat a BBS-ekről. Úgyhogy hát ilyen aranyidők voltak. Szerencsére ez elmúlt, tehát most már könnyebben lehet ezeket csinálni, de akkor ez komoly gond volt, hogy hogyan szerzünk telefont. Aztán a 94 körül nekem már Amiga 4000-esen volt, és akkor abban már olyan vinyókat lehetett tenni, hogy nagyobb háttértárral ment, és akkor gondoltuk, hogy hát akkor csináljunk egy BBS-t is, mert mekkora királyság már az, hogy nem csak nyugatról van BBS, hanem itt van Magyarországon egy BBS. Úgyhogy fogtam egy BBS szoftvert, egy megnézegettem, beállítgattam, és akkor elindult a Rejtelmes Sziget néven futott egy ilyen BBS. Ez ugye az elsők között volt Magyarországon, ha jól rémlik, nem is nagyon volt talán abban az időben, vagy talán még Pécsen egyik csapatnak, tehát így ez ilyen fehér holló volt. Tök jó volt mai viszonylatokban, éppen most néztem meg a logfájlokat, ilyen 900 megabyte, tehát egy gigabájtnyi adat se volt, de akkor az ilyen melveregetősen ki volt írva, hogy ekkora kapacitással megy a BBS, tehát ugye a Winchesterek méretei és töredéke volt aznak, mint ma egy mobiltelefonon rendelkezésre áll. Tehát akkor az egy ilyen nagyon király dolog volt, meg ugye gyorsan lehetett cserélni, tehát pár óra alatt egy halomlemezt föl lehetett tölteni, tehát gyorsította a játékok, meg a demóknak a terjesztését is.
Ez úgy működött, hogy volt egy családi telefonvonalunk, először arra volt rátéve, ebből ugye azért mindig gondok is voltak, mert mikor valaki betárcsázott, apukám fölvette és sipolt, és már ideg volt, úgyhogy egy idő után előfizettem egy második telefonvonalra, tehát volt egy dedikált vonala a BBS-nek, és gyakorlatilag ez egy ilyen DOS képernyős kinézetű program futott a gépen, ami kezelte a modemet, valaki betárcsázott, akkor így mindenféle hangokat adtak, összekapcsolt a két modem, és akkor le tudta listázni, hogy mi van a BBS-en, és akkor bejelölgette, hogy ezt szeretné letölteni, és akkor mindenkinek volt, általában úgy volt beállítva, hogy mindent le tudott tölteni, tehát nem voltak ilyen kreditlimitek vagy elvárások, és akkor voltak ilyen, az is ment ilyen verseny, hogy top listák, hogy ki mennyit töltött fel vagy le, és akkor ugye ott mindenki próbált följebb kerülni, hogy mennyi anyagot bírt fölpumpálni egy BBS-re. Hát Magyarországon ez abban az időben nem volt elterjedt, tehát valamilyen szinten ez egy érdekesség volt itt nálunk, külföldön pedig több vonallal mentek, tehát ott pedig igazán komoly BBS-ek akár, 4 telefonvonalat is föltartottak, és akkor be kellett átcsázni a másikba. De egyébként nem volt gond, mert általában egyébként gyorsan le lehetett tölteni, tehát nem tartott ez órákig szerencsére. Tehát ebből nem volt gond. Meg volt annyi BBS, hogy akkor hívtunk egy másikat. Aztán általában ezek a friss anyagok, azok körbejártak ezeken pillanatokon belül, tehát pár napon belül mindenhol megvolt minden. Tehát ebből nem volt gond. Hát nálunk az volt, hogy minél jobb demókat csináljunk. Tehát mi csináltunk néhány tényleg jó demót, amit most még a YouTube-on is meg lehet nézni, éppen ott nézegettem őket vissza, és még alá van írva a YouTube-on is, hogy hú, de király, emlékszek rá, mekkora demó volt, és nem magyarok, tehát ezek úgy elterjedtek, hogy ismerték az emberek worldwide a mi demóinkat, tehát a Ray of Hope 1-2 az egy ilyen sláger demó volt, tehát az a 91-2 idején az, ha nem is a világ legjobb demói között volt, de egy nagyon színvonalas cucc volt Magyarországról, jó grafikával, jó zenével, meg jó effektekkel. Tehát nekünk ez volt a fontos. Aztán valakinek meg azt, hogy minél többet behozzon mondjuk Magyarországra anyagot, és akkor minden előtt az ő neve legyen, hogy ő importálta. Tehát mi inkább ilyen demo csapat voltunk. Hát a toplisták, igen, voltak az újságokban toplisták, az ilyen kicsit ilyen a szerkesztőség véleményét alkotta mindig, tehát eléggé szubjektív volt, de ugye mindenkinek jól esett, ha abban minél feljebb van, tehát az is egy rang volt, hogy valaki mondjuk a legjobb grafikus, legjobb kóder, és akkor azért ezen ment a egészséges verseny, tehát az kellett. Majd a Greetings az a demónak az egyik legfontosabb része volt, tehát szerintem a széna fele mindig azt nézte, hogy ott vagyok-e. Tehát ha egy világjó csapatnak ott vagy a listájában, hogy Greetings to Magic 12, akkor te már vagy valaki. Tehát ez alap volt, hogy ott kell, hogy legyél. És akkor értelemszerűen a scrollokban pedig ment az üzengetés, tehát voltak egymásnak a húzásai, kicsit hűítései, meg a nagyzolások is, de hát ez egészséges, fiatalos élet volt, tehát ez belefért szerintem. Minden demónak jobbnak kellett lenni, mint az előzőnek, tehát ez természetes volt, hogyha mit tudom én, valaki valami trükköt megcsinált a gépre, akkor azután már az volt az alap, és csak annál jobbat lehetett, tehát még több szín, még több sprite, még több scroll, vagy bármi, még több forgatás. Hát, emlékszem rá, hogy például volt egy copy party Kecskeméten, így novemberben, a héten hallottam a rádióban, hogy akkor jött ki Michael Jacksonnak a Black or White klipje, és abban van egy ilyen rész, amikor így táncolnak a különböző emberek, és akkor ilyen morphing van, tehát hogy átalakul a négerből fehér emberré,
kislányból fiúvá, és ez teljes őrület volt, ezt néztük ott a a partikon, hogy azon a héten jött ki a klip az MTV-be, és mindenki nézte, hogy hát ez hihetetlen, ilyet kell csinálni, vagy ennél jobbat. Persze tök röhely volt, mert ők ugye szuper stúdió technikával, de semmi se lehetetlen, mi ezt megcsináljuk Amigán, tehát hogy utána mindenki olyat akart írni, mert hogy ez volt a szint, amit éppen láttak, hogy mit kell csinálni. Vagy például a Commodore-on én ilyen copypartikon olyanokat láttam már, hogy el se hittem, hogy ebből a gépből hogy csináljátok ezt? Ez képtelenség, mert mikor mi abba hagytuk 89-90-ben, akkor volt egy szintje a gépnek, és 5-10 évvel később még mindig megy a Commodore 64, és olyan őrült demókat csinálnak, hogy az állunkat a padlóról szedtük állandóan össze, hogy de hát ez nem Amiga, ez csak egy Commodore, hát ezt nem lehet, ezt nem tudhatja. Ilyen nincs, és mégis volt. Tehát ugye ez volt a demo színe lényege, hogy mindig jobbat, nagyobbat kell durranni mindennek. Igen, a demo színában voltak szakszavak, amit előszeretettel használtunk. Tehát, hogy valaki lém, béna, tehát ez állandóan ment, meg ugye az angol cool szavak. Tehát egy kicsit olyan slanges angol szavakat használtunk a magyar nyelvbe, tehát ez különböztette meg minket az átlag emberektől. Hát főleg ez ment, tehát slang, angol slang, és ebben ugye egy kicsit azt érzékeltették egyes emberek, én kimondottan rám talán nem volt jellemző, hogy mi már kicsit másak vagyunk, jobbak vagyunk, elkülönültek a normál, csak játékra használó géphasználóktól. Hát, hogy aki nem volt benne ebbe a körbe, tehát ebbe a viszonylag zárt körbe, aki nem cserélgetett külföldiekkel, nem írt demókat, nem járt el ilyen copypartikra, azok mindenki kilémer volt, tehát azok egy másik kaszt. De be lehetett ebbe kerülni, tehát nem volt ez zárt. Tehát aki akarta, és azt mondta, hogy hú, hát ez engem is érdekel, az simán jöhetett, tehát nyitott volt minden. Ezek a partik nyíltak voltak ebből a szempontból. Igen, aztán 92-ben szerveztünk, a Magic 12 is szervezett egy partit, előtte ugye főleg a Kromans, egy pesti partik voltak, és akkor Sopronba szerveztünk 92 húsvétjakor áprilisban egy ilyen partit, de ez úgy alakult, hogy eldöntöttem, hát akkor csináljunk mi is egyet. Elmentünk egy helyi iskolába a nagybátyámmal, aki ott ismerte az igazgatót, és elmondtuk, hogy hát ilyen összejövetel, kis számítógépeket hoznak, nem kell aggódni, egész hétvégén, ha nem gond, 3 napra kivennénk az iskolát, és akkor mondtak, hogy persze, tök szuper, talán még pénzt se kértek, tehát bratyira odaadták, úgyhogy megszerveztük ezt a partit. Ennek az volt az érdekessége, hogy az akkori Red Sectorral, aki egy ilyen jó nevű demócsapat, törőcsapat volt, ahol közösen csináltuk, tehát az osztrák divízióval együtt, tehát ők úgy adták a nevüket, hogy nagyobb durranás legyen, el is jöttek, tehát ott voltak osztrákok, lengyelek, meg magyarok voltak, ilyen 3 napos copyparty. Na most azt úgy kell elképzelni, hogy ahhoz képest viszont szervezésben nem voltunk jók, tehát gyakorlatilag egy ideig szedtünk belépőt, aztán utána az jött be ki, aki akart, tehát nem volt biztonsági szolgálat, nem volt karkötő, nem volt semmink, mert hát ugye annyira kezdetlegesen ment minden, meg hát mindenki ismert mindenkit, tehát egy idő után ilyen teljesen lelazult, tehát semmi erőlködés nem volt, mindenki jött-ment a városban, meg a partihely között, és akkor voltak ott koncertek, tehát az is előfordult, hogy amilyenken is volt egy koncert, az öcsémék játszottak ilyen, mondjuk ez feldolgozás zenekar volt, de voltak olyan partik, ahol egész komoly zenekarok is élőben zenéltek, voltak versenyek, kompok, és akkor így lement a 3 nap. De én például hazamentem aludni, tehát hogy magára hagytam az egész bulit, mert hát én ezt nem bírom ki, hogy egész éjjel húzzam, de valakik meg egész éjjel játszottak, meg kódoltak, tehát egy ilyen jó buli volt. Utána voltak kisebb problémák, mert volt valamelyik csapat, aki összegrafitizta a várost, akkor nekem ott anyukámmal együtt vakartuk a fejünket, hogy hú, ebből most mi lesz, de szerencsére komoly gond nem lett, hanem lefestették a falat, aztán nyugalom lett. De jó volt egy ilyet szervezni.
Érdekes volt. Hát hoznak gépet, gyakorlatilag a 3 nap alatt végig ott a gép közelbe berélnek programokat, vagy nézegetnek demókat, de aztán akkor már ugye volt VHS-en videófilmeket nézegettek, eltöltötték az időt, de voltak olyan partik, amit például egy várba rendeztek a Live Act nevezetű nyíregyházi csapat boldog kőváraját béreltek ki, és akkor voltunk fönn a várban, ott a várnak volt egy ilyen helysége, és akkor ott ment a parti, az ugye eléggé királyhely volt, mert ugye fönn a hegyvidéken gyönyörű kilátásba ment a buli, és akkor hát voltak ugye meredek dolgok, mikor egyes emberek kimentek a várfalra, és akkor ott üzéltünk, hogy nehogy leessél, mert hát nézd már le, hogy mi van, de szerencsére nem volt. Meg fociztunk, tehát például voltak ilyenek, hogy foci meccseket csináltunk, tehát elszórakoztuk az időt. Tehát jó volt, jó időtöltés. Hát a külföldi tagjainkat azokat így az elején mi kerestük, hogy lépjenek be, mert az olyan milyen menő, hogy ne külföldi tagjaink is vannak. Aztán egy idő után, főleg a skandinávok, azok teljesen maguk elkezdtek szervezkedni, tehát volt 2-3 srác, és akkor ők hozták a többi külföldi tagot, és ugye én egy 94 körül abba hagytam így a aktív széna életet, és akkor így utána így mondták a többiek, hogy hát figyelj már, annyi ember van külföldön a Magic 12-vel, és se hiszed, és csak úgy néztünk, hogy önjáró lett a brand igazából, tehát utána még évekig csinálták a demókat PC-re, tehát főleg ez a PC vonal ment tovább a külföldiekkel. És hát szerintem jó nevű csapat volt a Magic 12, és akkor beléptek. Hát a brandépítés főleg grafikai vonalon ment, tehát a Reknek a grafikái azok nagyon jók voltak. Ő ezt a heavy metal vonalat, Slayer vonalat vette át, tehát a Slayer heavy metal zenekarnak a grafikai világát tette át ilyen Magic 12 logókba, úgyhogy az ilyen nagyon eléggé egyedi volt, és az embereknek nagyon tetszett. Tehát ez mondjuk egy felismerhető volt, hogy ez egy rock logó, vagy egy grafika, amit egy idő után másoknak is rajzolt, és akkor így lehetett felismerni, hogy hoppá, ez kinek a munkája. Tehát így volt brandünk. Hát az egész dolgot az működtette, hogy imádtuk a gépeket, tehát hogy az Amigát meg a Commodore-t, tehát hogy szerettünk vele időt tölteni, játékokat, meg a demókat nézegetni. Tehát a demókat ugye abban az időben nem is voltak ilyen animációk, tehát sokszor ezek úttörő dolgok voltak, tehát olyan gyönyörű dolgokat csináltak meg, ami nem volt látható, főleg nem mondjuk Kelet-Európába. És ez működtette az egész szénát, és meg a fiatalos haverság, tehát haverkodtunk, eltöltöttük az időt, tehát ez egy jó időtöltés volt. Tehát, hogy mindenkinek tetszett. Szerintem azért volt a szénában ez a 10 éves, maximum 25 évig korosztály, tehát mit tudom, 15-től 25-ig korosztály, mert ők ráértek. Tehát mi is, mikor egyetemisták, főiskolások voltunk, akkor gyakorlatilag szabadok voltunk az előadások után, meg a hétvégéként, tehát nem volt egy családfenntartási kényszer, és gyakorlatilag meg volt a megfelelő idő hozzá. Tehát 25-30 évesen már ez nem működött, tehát látható is volt, hogy ez inkább a fiatalok csinálták. Hát mindenképpen ezek a csapatok, hogy behozták a szoftvereket, crackeket, ez segítette a gépeknek a használatát, tehát nem lehetett kapni, tehát ez volt az egyetlen módja, hogy a megvett gépeket valamire használják, tehát a felhasználói programok, meg a játékprogramokat így lehetett beszerezni. Nem voltak abban az időben, 80-as évek vége, 90-es évek elején boltok se. Ugye így egy idő után lett az 576 újság és a boltjai, tehát akkor kezdődött el az, hogy lehet dobozos játékokat venni, de előtte ez nem is működött, tehát ez mindenképpen segítette. Meg érdekes, hogy a kelet-európai országok között ez jellemzően csak Magyarországon volt, tehát hogyha
az ember körbenéz, nem is emlékszem meg, most se találtam nagyon nyomokat arra, hogy mondjuk a csehek, a lengyelek, a szlovének a 90-es meg a 80-as években főleg ilyeneket csinált. Ez egy tipikus magyar dolog volt, és a nyugatiak, tehát az európaiak. Érdekes, hogy ez csak Magyarországon ment. A többiek azok lehet, hogy nem volt gép, nem tudom, de nem alakult ki. Ez ilyen, mint ahogy például a zenébe is a magyar zenekarok valahogy a keleti blokkban működtek, máshol sokkal kevésbé. Így a programozásban is a magyar fejlesztők, meg a magyar demoszéna az így alakult. Ez egy abszolút lehetőség volt, tehát az, hogy mi a világban mindenféle emberekkel leveleztünk, telefonon beszéltünk, ez egy szuper dolog volt, tehát ez mai napig vannak kapcsolatok, akikkel még néha így tartja az ember a kapcsolatot, és gyakorlatilag voltak olyanok, akik jártak külföldre is, tehát az FBI crew, azt tudom, azok jártak Hollandiába, a copypartikra, meg Ausztriába, tehát elindultak, aztán vonattal kimentek, tehát tök jó volt. Hát a fiatalságomnak a tizenéves évét teljesen meghatározta, tehát ez volt az éjjelünk, nappalunk, tehát amikor jött az érettség, akkor fater elzárta a gépet, és akkor balhé volt, tehát teljesen ez volt amivel egész nap foglalkoztunk. Tehát 88-tól 93-4-ig, 4 évig amíg a fősuli ment, addig ez csak ez volt fontos volt abszolút. Meg szerintem aki benne volt, annak mindenkinek. Aztán utána beindult a PC korszak, az már nem érdekelt annyira, hogy ott is aktivizáljam magam, de ameddig az Amiga élt, és igazából lehet, hogy az is tett be neki, hogy a Commodore Amigának a céget tönkrement, és ugye nem volt folytatása. Tehát valószínű az én széna életemnek is ez lett a vége, hogy hát itt egy gép, de hát ebből már vége van. Úgyhogy én is leadtam egy idő után. Az, hogy a Commodore platformon volt ez végig, ez abszolút meghatározó volt. Tehát az hogy a 64-esen és az Amigán, mert amíg azok a gépek ugye az ázgépek voltak, tehát fönn volt a csillaguk, addig az vitte a szénát. Amikor azok lejjebb zuhantak, tehát megrogyott alatta a fejlesztés, akkor én úgy láttam, a széna is egy kicsit lejjebb ment, mint Magyarországon, meg szerintem worldwide szinten. És a másik, ami még nagy változás volt, hogy bejött az internet. Tehát ugye ez az e-mail, az internet, a DC hubok, a torrent, ez teljesen megváltoztatta az egész terjesztési struktúrát, ami korábban ment, ugye, ami a BBS-ekre épült, a levelezésre, meg a személyes másolgatásokra. Úgyhogy platformfüggő volt mindenképpen. Mindenképpen volt benne életcélunk is, mert akik kódoltak, grafikusok voltak, azok egy idő után elmozdultak a programozói munka felé, vagy pedig játékokat fejlesztettek, tehát néhányan az ismeretségi körből azok 90-es években játékfejlesztő cégekhez csatlakoztak, tehát betagozódtak ebbe a IT rendszerbe, tehát egy idő után mindenki egy normális IT cég felé mozdult és ott dolgozott. Tehát ugye ez egy hobbi volt gyakorlatilag, és azt egy idő után feladta mindenki, és elkezdett polgári munka után nézni. Hát amiről én tudok, az nagyon sokan például ilyen tördelő kiadó cégeknél is elhelyezkedtek, tehát online újságoknál, tehát amikor elindultak az online újságok, a papíralapú újságoknak az online verziói, akkor ott azoknál a kiadóknál dolgoztak, csinálták, fejlesztették a szoftvereket, meg a tördelés grafikát csináltak. Tehát mindenképpen ez nekik egy segítség volt. Tehát aki mondjuk egy diszkújságot csinált, annak egy internetes újság az ugye egy hasonló a dolog, tehát abba segített az ő fejlődésébe, és hogy be tudjon épülni. Arról nem nagyon tudok, hogy valakik mondjuk
vezető szoftvercégeket alapítottak volna, de lehet, hogy volt, én nem erről nincs információm. Abban az időszakban, amikor évről évre világújdonságok jöttek az elektronikában, akkor ez egy ilyen pár évig a számítástechnikának az egy ilyen bizonyos rétegének a krémje alakult ki, tehát hogy a legjobb programozók, a legjobb fejlesztők demókat csináltak, és egy ilyen közösségbe dolgoztak. Ez lenne talán az eszenciája. Azt láttuk, hogy vannak jobb módú srácok, tehát budai gyerekek, akik értelemszerűen jobban el voltak ezt anyagilag, de hát ők ugyanúgy szerették volna a friss dolgokat megkapni, tehát ha ő nem tudta beszerezni, nem más behozta, akkor ezt az utat tudta csak választani, hogy a demo csapatokkal kapcsolatban van. Tehát nem volt különbség, nem éreztük ezt. Néha egy ilyen fél mondatban, de nem volt jellemző. Tehát ugye beszéltünk arról is, hogy egy ideig a telefonvonalakat úgymond így loptuk, tehát hogy és akkor idő után jöttek ilyen hírek, hogy lehet itt más is csinálni, tehát hogy nem kell feltétlenül kábeleket elkötni telefonfülkéből, vagy bemenni cégekhez, és volt ilyen 93-94-ben, hogy kaptunk ilyen kis programokat, amivel gyakorlatilag meg lehetett egy kicsit bolondítani a telefonközpontokat Magyarországon, és akkor ilyen frekvenciákat beküldve egy ilyen fülhallgatóval a telefonba, szétkapcsolt a vonal, és akkor hopp, ott volt egy másik ingyen vonal, és akkor bármit lehetett otthonról hívni. Tehát gyakorlatilag így meghekkelték a Magyar Telekom Matávnak a hálózatát, és ez tényleg tök jól működött, tehát otthonról 0 forintos számlákkal lehetett hívogatni 7 nappal átéve, tehát ez is így berobbantotta a csereverének a lehetőségeit. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy volt egy kis program, fölhívtál egy ilyen 1.800 vagy 800-as számot, tehát ez a Hungary Direct, amit nyújtott a Matáv, hogy ingyen lehetett hazatelefonálni, mondjuk Magyarországról, és azt a számot fölhívtad, ráeresztettél egy ilyen kis frekvencia hangot, és akkor utána ott volt egy újabb tárcsahangzó, és akkor bárkit fölhívhattál ingyen, tehát és ez így működött egy jó ideig. Ez tényleg csak egy legzártabb körökbe ment, tehát hogy ez nem volt nagy dobra véve, mert ez brutál volt, hogy ilyen van. Ezt valaki adta így a szénán belül, hogy figyelj, itt van, használd, és akkor ment. Tehát, de már nem emlékszem, hogy kitől jött. Vagy külföldről, vagy itt Magyarországról, de valaki lepasszolta a progit, hogy próbált ki. Nincsenek még a lengyeleknél vannak, de az is csak ilyen 2000-es évek, tehát ők a 15 év lemaradásban vannak. Tehát, hogy ez egy tényleg ilyen csoda, hogy ez itt elindult. Ugye volt olyan, hogy már átszóltak az osztrák vámosok a magyarnak, hogy visz valaki valamit. Tehát, hogy mikor már így annyira nem volt, tehát már nem kellett behozni, csak egy-két dolgot hozott be az ember, drágább cuccokat 2000-es években, akkor az osztrák volt olyan nekünk, hogy szólt, hogy visznek egy videókamerát, és hogy akkor visszakérte az áfát, és akkor átszóltak az osztrákoknak, az osztrák a magyar vámosnak, hogy ezen a rendszámon megy. Csak az volt hát az ilyen trükk volt, hogy jó, de nem abba a kocsiba volt. Tehát, úgyhogy 2 kocsival mentünk, és akkor állt a bál, hogy de mégis hol a kamera, de azt nem. De végül elengedtek, de hát ahhoz az is kellett, hogy mit anyukám a határőrségnél dolgozott, és akkor nyugdíjasként ott kísírta magát. Például az Amigánkat mi úgy hoztuk be, hogy kell, ugye az Amigában az volt már nehéz, hogy ez már sima tévén nem ment, tehát monitort is venni kellett. Egy monitor az, 7000 shilling volt, az minden vámhatár fölött volt, és akkor a bolttal meg kellett dumálni, hogy írjon 5 számlát a tápegységről, a dobozról, a katodsugárcsőről, az elektronikáról, és akkor ott parkolóba szétszereltük, és akkor áthoztuk 5-en a szint alatt a cuccokat, és akkor vissza kellett szerelni a dolgokat. Hát így mentek az importok, azok így működtek. Aztán utána a lemezeket hoztunk be, rengeteg lemez, tehát
ugye ez kellett a cserékhez, meg nem lehetett kapni Magyarországon lemezt, és akkor rátettünk egy kis zsét, hogy legyen mégis valami ö, pénz, amiből fedezi az ember gyakorlatilag a csereberét. Mivel Sopronban laktam, ez úgy segített mindig, hogyha kellett valami lemez, periféria, meghajtó, valami hangkártya, vagy bármi a gépbe, akkor az kiugrottunk, mint tudom én, délelőtt, és akkor behoztuk. És akkor ebben egy kicsit úgy ment is a fekete kereskedelem még ott a 90-es évek elején a főiskola alatt, hogy jöttek be így az Amigák, és akkor elpasszolgattuk. Tehát ez így működött. Hát ugye a leghíresebb az talán azt hiszem a 87-es október 23 volt, mikor fél Magyarország ugye kiment Commodore-t vásárolni, nem is október 23, rosszul mondom, hanem november 7. Tehát ugye azt ünnepeltük, és mindenki ment a Mária Hilfére gépeket venni, de ez abba segített mindenképpen, hogy jöttek be a gépek, tehát a magyar fizetésekkel nem lehetett megfizetni a rendes import meg bizományárakat, hanem mindenki kiment, aztán megvette a videomagnót, a mélyhűtőt, meg a Commodore-t a gyereknek, tehát ez volt ahogy bejöttek a dolgok. Ez abban az időben nem lehetett semmit se venni, tehát vidéken nem voltak ilyen gépek, tehát minden csak külföldi utakról behozva lehetett valahogy megvenni, és tehát teljes sivárság volt, tehát max üres kazettákat lehetett venni, amire még Commodore időkben rá lehetett venni a programokat. Tehát jó jellemző egyébként, hogy például volt egy 91-es Kromans parti a BM-én, ott mi nyertünk egy Halom Tungsram lemezt, és éppen olvastam a diszmagba leírtuk, hogyha megnyertük azt a rengeteg lemez, de mind használhatatlan. Tehát olyan minőségűek voltak sajnos a magyar lemezek, hogy nem volt jó az Amigához. Megkaptuk, de nem igazából utána a lemezdobáló versenyre használtuk el a következő partin, mert használhatatlan volt. Tehát a minőséggel is komoly gondok voltak, mint ahogy a kazetták minősége is olyan volt, amilyen, úgyhogy azt is, ha az ember jót akart, akkor valami minőségibre vette föl. Én egy évig 92-93-ban külföldön tanultam Angliába, ilyen gyakornoki állásban voltam, és előtte eladtam minden Amigámat, hogy pénzét tettem, és az volt a terv, hogy majd visszajövök, akkor veszek jobbat, ami végül is tök jól működött, mert tudtam venni egy Amiga 4000-es, tehát annyival olcsóbb lett megfejlődött a technika, ugye akkor évről évre minden rakétasebességgel fejlődött, de egy mellékszál, hogy ott Angliába is ki tudtam menni ilyen kopipartira, mert voltak angol kapcsolataim, és akkor megfűztem őket, hogy vigyenek el, és akkor néztek rám, mint aki a Holdról jött, hogy ti csináltátok azt a Rio Fob 2-t, azt az állat, mekkora demo, tök jó, és akkor ott ilyen special guest voltam egy ilyen angol partin, amit ott szerveztek, tehát tök jó volt, meg tök érdekes. Tehát megvolt a nemzetközi hírneve és a magyar demóknak, szerencsére, meg a magyar munkáknak, tehát worldwide szinten voltunk híresek. Az egész évben a magyar széna, ezt lehet mondani. Az angol parti az ugyanolyan hasonló volt, mint a magyar, tehát gyakorlatilag méretbe is, tevékenységbe ott is ugyanaz, mindenki odahordta a gépét, és akkor másolgattak, beszélgettek, demókat nézegettek, demóverseny volt, tehát hasonló. És ugye voltak mellette még azt hiszem Skandináviában ilyen giganagy partik, ahol több ezer ember volt ilyen sportcsarnokban, tehát ugye azt mi itt nem értük el, de egy szinten lejjebb szerintem ott azoknak a partiknak a szintjét teljesen hozták a magyar partik is, tehát jók voltak. A Magic 12 az abszolút nem foglalkozott játéktöréssel, tehát az teljesen kimaradt, tehát nem voltak forrásaink, nem is nagyon akartunk felé mozdulni, inkább ezt kihagytuk, tehát másoknak. Egy távlati, több éve távlatából nézve viszont egy érdekes dolog, amit abban az időben abszolút nem realizáltunk, vagy nem éltünk meg, ez a Commodore világ 576 kilobájt magazinok léte, és miért is vannak ezek, tehát, hogy
én azt látom, hogy például a Commodore világ is valamilyen szinten ilyen másoló szolgáltatás volt, tehát hogy az újság is akár egy rentábilis dolog lehetett, de ez egy komoly másoló műhely volt, meg az 576 kilobájt, ugye azt hallottuk, hogy a tulaj az előtte orba szájba másolta mindenkinek pénzért a programokat, és ugye utána fehérítetett ki az egész történetet, hogy akkor már nem másolgatásból él, hanem csinálta egy papírújságot, meg egy üzletláncot játékok árusítására. Tehát ez egy érdekes ilyen a, a fekete gazdaságból átmentünk a fehér gazdaságba, eredeti tőkefelhalmozások időszaka, mint jelenség itt a magyar szénában, tehát hogy ők ezt nyomták. Például érdekességként a legkorábbi Copy Partikon az 576 stábja az folyamatosan ott volt, tehát a Martin nevezetű srác, aki a tévében is ott műsorvezető volt, az ott játszott velünk, tehát ő egy gamer volt, haverja a többieknek, és akkor ebből nőtte ki magát, hogy a srác végül is 576 főszerkesztő lett, vagy a Zoli nevezetű srác, aki nekem egy jó barátom volt, gyakorlatilag ő küldözgetett nagyon sok programot az elején Pestről le nekünk, ő is ezen a 576 vonalon odaírtak cikkeket, játékreolásokat. Tehát ők ugye ebbe élték ki magukat, tehát nekik mondjuk nem ment a kódolás, nem ment a grafika, ő imádott játszani, és akkor ez is egy vonal volt, hogy végig tudta nyomni a játékot, és akkor leírták. Tehát ők ebbe mentek át a szénából. A 80-as évek közepén csak a Mikro magazin volt, mint újság. Tehát az egy havonta megjelenő, elég száraz szövegű újság volt, játékokkal nem nagyon foglalkoztak, de hát ez volt a számítástechnika, tehát mint korábban is a program, ugye informatikus, akkor oktatás nem volt, programozó matematikus volt, tehát egy matek zsenik jártak oda, mint programozó, tehát az a mai szemmel informatikus nem képeztek Magyarországon, és az újságírásra is ez volt a jellemző, hogy egy ilyen távoli felhőben elméleti problémák megoldása sáról lehetett olvasgatni. És akkor jött 89 körül először a Commodore világ, meg az 576 kilobájt, ami egy teljesen más volt, hogy csak játékok, csak arról foglalkozott, hogy játszod végig, és ugye ennek meg volt egy érdekes 10 oldal a végén, hogy és kapható. Tehát komoly, és akkor így lehetett vásárolni. De igazából még meg is lehetett érteni, mert valaki mondjuk vett egy gépet Ausztriába, és akkor ott állt otthon, akkor neki majdnem ez volt az egyedüli forrás, hogy mit beszerezze hozzá programokat. Mert az se volt nagy dobra verve, hogy mondjuk a Csokonaiban van valami klub, ahol lehet másolgatni. Tehát ez se egy olyan információ volt, ami triviális volt. Még a Mikromagazinhez van egy jó sztorim, most így nézegettem a neten, ugye föl van szkennelve az összes példánya, és gyakorlatilag még az egyik évben meghekkeltük az apró hirdetés rovatját. Tehát ugye az apró hirdetésekért nem kértek pénzt, tehát beküldted, és akkor megjelentettek minden cserebere rovatot, és akkor mi fogtuk magunkat, és ilyen teljesen széna nevekkel, kamu nevekkel teleraktuk, hogy csere ide, oda, és az összes ilyen cím, ahova vártuk a leveleteket, az a győri, mert Győrbe tanultunk főiskolán, 7-es posta, amiről azt kell tudni, hogy a 7-es posta Győrbe a főiskola mellett volt egy kis posta, ahol a fősulin a postaforgalmis lányok ott dolgoztak gyakorlaton, és ez volt a 7-es posta, Post Office 7, innen jött az újság neve is. Tehát ez teljesen most, hogy a kezembe akadt ez a szám, és nevetgéltem, hogy micsoda abszurd hülyék voltunk, hogy meghekkeljük az újságot, beleraktunk 20-30 kamu hirdetést, hogy programok csere küldöm, csak küldj egy üres borítékot, meg egy levelet, lemezt, és akkor küldöm neked a friss staffokat. Hát ilyenekkel volt tele. Hát a terjesztésre az volt a jellemző, hogy akik behozták,
a saját ismerőseik dobták tovább. Tehát ilyen faszerkezetbe ment le az egész az alsóbb szintekre. Tehát mindenki a havernak, ismerősnek tette tovább, tehát ez volt a módja. Tehát igazából személyes cserék és le posta ment. Ez volt az abszolút a módja. Tehát voltak olyanok, akik ilyen formulát csináltak, és már csak x-elte, hogy mire gondolt, tehát, hogy ez legyen, ez az üzenetem, mert hogy ugye értelemszerűen, ha heti 20-40-50-100 levelet küld, akkor nincs az a kapacitás, amivel ezt végigírod. Tehát hallottam ilyeneket, hogy csinálnak, de én annyira nem kellett nekem, hogy megírtam kézzel a leveleimet. Szerintem, tehát én úgy láttam, hogy demókat írunk és demószénát beindul, az független volt a játékok törésétől, mivel kimondottan az Amiga demószéna az úgy működött, hogy maguk a törőcsapatok is brutál jó demókat írtak. És ugye az ugyanúgy terjesztve lett, mint a crack, és tehát nem kellett ahhoz cracknek lenni, hogy egy jó demót lássál. Tehát egy nagyon jó demót megcsináltak ugyanazok a csapatok, akik feltörték a játékokat. Tehát szerintem itt a demo sokkal jobban húzta azt, hogy demót akarjon írni egy magyar srác is, mint hogy mondjuk feltört valamit. Egyébként én, amikor én ott a szénában voltam, én nem is érzékeltem annyira, hogy magyar csapatok játékokat törnek. Most egy utólag hallom, de nem volt meg, hogy ez egy magyar törésű játék, vagy igazából, ha nem volt beleírva, hogy magyar, akkor nem is derült ki. Tehát, hogyha ugye mert ilyen mindenféle csapatnevek mögé bújtak el, tehát nem volt egyértelmű, hogy ez onnan is áramlik. Tehát nem volt ez nagy dobra verve. Én úgy látom, akkor vált a C64-re is jelentőssé a demószéna, amikor már kijött az Amiga, és az Amiga mellett ugyanazokat a trükköket meg akarták csinálni C64-re. Tehát ez megint egy nagyon nagy kihívás volt, hogy megcsináld ugyanazt, amit a jóval fejlettebb hardverű Amiga tud, te megcsinálod 64-re. Tehát az volt az is egy brutál programozói kihívás volt. Tehát szerintem a demószéna az nagyon hamar saját magát generálta, tehát már az elejétől fogva. Annyi volt, hogy esetleg az egyik terembe ment az Amiga, a másik terembe a 64-es, de mindig mentünk a 64-esekhez, és néztük, hogy Jézus István, mikor az volt már legdurvább, hogy egyik partin bementünk, és akkor mondtuk, hogy ez mi, hogy a két floppy drive magába csak máshol. Hát már megoldottuk, hogy nem kell hozzá Commodore 64, az ott máshol magába. Ez hihetetlen, le voltunk, leakadt a lánc, hogy már miket, tehát a 64-re annyi mindent megcsináltak még utána, hogy ez egy külön történet lehetne, hogy mi mindent fejlesztettek arra a gépre. Ugye, amikor mondták, hogy a Commodore 64-en fut BBS, mondom, tehát mi? Hát hogyan? Hát jó, hát vannak mindenféle kis bővítők, de működik. Tehát ez hihetetlen volt, hogy arra mindent ugyanúgy megcsináltak. Hát ott brutális kódtudások történtek, ugyan mindenbe, tehát kisebb memória, kisebb grafika, kevesebb chip, és mégis minden ment. Partikra való eljutás az mindig bonyolult volt, tehát voltak olyan partik, amikre autóval mentünk, tehát hogy Győr-Sopron megyéből elmentünk Boldogkőváraljára, az egy túra volt, tehát ez egy 7 óra vezetés. Aztán valamikor vonattal mentünk, valamikor volt olyan, hogy kuplung már szétment az autóba, de épp hazaértünk, a Lenhardt a másik autója egyszer így teljesen fölmondta a szolgálatot. Tehát így megvoltak ezek is a sztorik, hogy jutunk el a partikra, és hát cipelni kellett mindent. Tehát ugye, ha másolni akartuk az újdonságokat, akkor vittük a teljes gépparkot mindenki, tehát több géppel meg volt tömve a kocsi. Tehát 94 körül indult be egy olyan, hogy valaki lepasszolt egy kis programot, már pontosan nem emlékszem, hogy magyar vagy egy külföldi srác, és mondta, hogy figyelj, föl kell hívni ezt a magyarországi 800-as számot, küld be a telefonvonalba ezt a frekvenciagenerátoros kis jelet, megszakította a vonalat, mielőtt még fölvették volna a központba, és akkor
mondta, hogy még beütsz pár kódot, és akkor ott van egy ingyen vonal, és bárhova lehetett telefonálni, tényleg gyakorlatilag ingyen, tehát gyakorlatilag ezzel csináltuk a modem trade-et, tehát hogy bármilyen BBS-t föl tudtunk hívni, leszedni róla anyagokat. Úgyhogy ez ment egy jó ideig, ameddig én ott a szénában voltam, ez működött. Tehát nem kellett már vonalakat lopni mástól, meg bemenni irodákba, és akkor ott kalózkodni, meg a vonalakat elszedni, hanem otthonról ment. Aztán egy idő után megszüntették, mert valószínű valahogy mégiscsak rájöttek, hogy valami van itt a háttérben, úgyhogy de egy jó ideig működött, és ez nagyon király volt. Nekem így 20x év távlatából a magyar szénának egy nagy meglepetése, hogy van az amerikai könyvtárnak egy archive.org nevezetű oldala, és ott vannak a demóink, tehát hogy ez az amerikai kultúrtörténetgyűjtés részévé vált a demószéna gyakorlatilag, tehát ott futtatható verzióban ott vannak a demók, a játékok, a Commodore meg Amigára, ez nagy meglepetés volt így 25 év távlatából. Meg ott az archive.org-on, ott nem csak a Commodore, hanem az akkori játékgépek, tehát ezek a Konami fejlesztésű, meg mindenféle japán játékgépeknek ott vannak a service manuáljai, a játékai, tehát teljesen, ugye lejártak a copyrightok valamilyen szinten, vagy nem tudom, hogy oldják meg, de ez egy teljesen hivatalosan meg lehet nézni, meg letölteni, tehát az is brutál. Meg tényleg, amit mondtál, hogy összeszedték a netre a széna történetet, az is hát nagyon nagy segítség ilyen 20 év távlatából, hogy is volt, mint is volt. Meg ugye tárolni is, hát én ugye elraktam még CD-lemezre, 2-3 CD-lemezre a teljes Amiga archívumot, de nincs gépem, tehát hirtelen nem tudom megnézni, de fönn van a neten minden, tehát az internet az nagy segítség.